Édes! Milyen boldogan vigyorogsz ezen az apró műtás ruhádban, ami már akkor is megvolt, amikor összekerültünk. Föl is vetted néha. Túl sok alkalmad nem volt azon az egy nyáron. Milyen boldogan vigyorogsz ezen a jóval korábbi felvételen, amikor egy még jóval korábbi férfival éltél. Vigyorogsz a fal előtt. Úgy néz ki, mintha volna melled. Meg az érettségi fényképed is itt van. Audrey Hepburn stílusban villogtatod a fogsorodat. Az apró mintás ruhát elajándékoztad valami Zsófinak vagy Zsókának. Az biztos, hogy egy kék bugyi volt rajtad, mert amikor a barátnőt felpróbálta a ruhát, le kellett, hogy vessed. A próbához persze neki is le kellett vetni a magáét. Megkért, fordulj el, légy szíves. Én természetesen elfordultam, és természetesen a tükör felé. És összenéztünk a tükörbe. Ő alig észrevehetően kacsintott. Te észrevetted is. Jellegzetesen megrándult a szád. De egy szót sem szóltál. Ő maradt a ruhádban, te fölvettél egy másikat. Csak az lehetett rajtad az a kék bugyi. Mert az az este volt, amikor rád zártam az ajtót, hogy magadra nyithasd a gázcsapot. És alig hiszem, hogy a boncmestered tiszteletére nadrágot váltottál volna. Degusztály bugyi volt. Utáltuk is mind a ketten. Te fölvennél lesodorni rólad, de akkoriban 64-65 nem lehetett még kapni ezeket a mai poklokig hevítő fehér neműket. Amikor utoljára láttalak, a dögcédula ott volt a bokádon útált asszony neveddel. Milyen fiatalok voltunk. Én nem vagyok né, mondtad, és eldobtad a jegygyűrűdet a Vidán Presszóban, ahol először üldögéltünk együtt. Aztán a dögcédula a bokádon. És vigyorogtál. Vidoran, hamuszürkén. És én szerettem volna rád feküdni. Lehúzni azt a bizonyos bugyit, a koporsó födelet meg magamra. Azok a szarbarna munka koporsók, amikben az elfölderendő anyagot mozgatják. Mondtam valami hülyeséget a tetemeseknek, hogy engem is feled együtt, ők meg mondták, hogy kivel szórakozzak. Illetve az egyikük az igazság kedvéért ezt hozzá kell tenni, azt mondtam, megérti a lelki állapotomat. A lelki áll a potom. Potomság. Adtam a főhullásznak egy kilót, az akkor még pénz volt. Aztán a Simple Espresso-ba megvirrattam tetemes mennyiség elfogyasztása után. És még ugyanaznap minden magyarázat nélkül kiléptem utolsó munkahelyemről. Aztán egy másik espresszóba kiesett a kezemből a kávés csésze. De te most már örökre boldogan vigyorogsz, mint a széncsúszdára tévedt macska. Úgy 6 évvel később lapátoltuk ki a szén alól. Mosolygott. Te meg abban az apró mintás ruhádban, ami már akkor is megvolt, amikor összekerültünk. Egy jó csipetnyi fűszeres pokol marad az ember után mindenhol. Minden innen elillanunk. És felhőtlen mosolyunkat ott hagyjuk felelőtlen. Mint
a vaszokniban a lábszakot. Rosszal mindig így viszonozzuk a jót. Tudod, hogy nincs bocsánat. Hiába hát a bánat. Légy, ami lennél, férfi, a fű kinő utánad. A bűn az nem lesz könnyebb, hiába hull a könnyed. Hogy bizonyság vagy erre, legalább azt köszönjed. Ne vádolj, ne fogadkozz. Ne légy komisz magadhoz. Ne hódolj és ne hódíts. Ne csatlakozz a hathoz. Maradj fölöslegesnek, a titkokat ne lesd meg. És ezt az emberiséget, hisz ember vagy, ne vesd meg. Emlékezz, hogy hörögtél, s hiába könyörögtél. Hamis tanúvá lettél, saját igaz pörödnél. Atyát hívtál el esten, embert, ha nincsen Isten. És romlott kölkökre leltél pszichoanalízisben. Hittél a könnyű szóknak, fizetett pártfogóknak. És lásd, soha, soha senki nem mondta, hogy te jó vagy. Megcsaltak, úgy szerettek. Csaltál. És így nem szerethetsz. Most hát a töltött fegyvert szorítsd üres szívedhez, vagy vess el minden elvet, és még remélj hű szerelmed. Hisz mint a kutya hinnél abban, ki bízna benned.